Sziasztok, üdvözlök mindenkit, Disney vagyok, és ma egy igen érdekes dolgot talált kisöcsém a Minecraftban, és nem értettem meg. Hát egyszerűen nem vagyok Minecraft kocka, de nem, meglepett. Komolyan mondom. Itt így üt, és leásott, és akkor elkezdett kiabálni nekem, hogy mit nézd itt, gyere ide, nézd itt találtam, és ez mi? Egy ilyen beásott piramis, és egyszerűen nem tudom, hogy mi a szar. Mi ez? És itt is járatok, tele van járattal. Jó, ezek nem járatok, csak oszlopok, de nem értem. Fingom sincs. Itt is egy ilyen Mi ez? Itt mi? Itt is tele van mindenféle. Ráléptem a TNT-re, itt mindenféle cuccok vannak. Ja, és igen, itt TNT van. Bizony. Tele van TNT-vel. És nem tudom, hogy mi ez? És még valami, hogy itt is igazán elállítjuk. És nézzétek meg, itt is van egy ilyen kis és nem tudok mit mondani igazából, mert most így följössz, és durva. És itt így jössz, oké, ide jössz, ide középre kerülsz be, és hogyha itt jössz, akkor megint itt egy másik járata. Így, szóval itt a közepe, ott meg mi a lótúró, nem tudom. Nem szoktam olyan sokat játszani amúgy Minecraft-tal, de hát meglepett, mondom, meglepett. Úgyhogy légy szíves, írjátok le majd kommentbe, ha látjátok a videót, hogy mi ez, mert kíváncsi lennék rá. Na, köszönöm, és köszönöm, hogy nem mondjátok, hogy nem tudom. Úgyhogy légy szíves, kösz. Sziasztok!